Nagyon szépen köszönöm, hölgyeim és uraim, akkor amúgy megígértem, egy kaszásdal következik, és ezt Aracki Lisbethnek küldöm, Svédországból jött ide, és a lánya, aki Brüsszelből, Jenny. Hölgyeim és uraim, még egyszer újra. De ki tudja még, eddig hurrá a fény. Szívem sincs már, idő visszáll, azt nálatok van rég. Úgy fáj, még egyszer adnám a lelkemet, még egyszer hinném, mit nem lehet. Hogy szeretteted, mint szegény bohóc, úgy jöttem én, úgy jövök vissza tán. De álmom van még, visszatér majd anyám. Szívem sincs már, lelkem is száll, valahol várnak rám, de most még hozzátok száll. Még egyszer újra elő. Még egyszer sírnám a könnyeket, még egyszer hinném, mit nem lehet, lehajtott fejjel, hogy szeret. Megkérdezni tőlem, hogy
Mondd, Laci, kinek mit köszönhetsz ebben az elmúlt 50 évben? Feltétlenül első helyen a szüleimet említeném. Aztán természetesen a családomat. Most már kiegészítve Zsolikával, Marcival és Olíviával. Természetesen a szerzőkről sem feledkeznék meg. Fényes Szabolcs, Szenes Iván, Es Nagy István, Dobos Attila, Lovas Róbert, Pályer András, Havasi Viktor, Marek Miklós, Kihász Tábor, és ez a csoda, Kaszás Péter. Köszönöm, Péter! Még egyszer hinni, mit nem lehet, lehajtott fejjel, hogy szerettetek.